Mikrofon, lights, camera, action! Hát most szállok ki az én kis jachtomból. Most vettem nemrég 500 volt plusz áfat. Jó van, na itt vagyok. Sorry, megyünk be a város közepébe, hogy meg tudjuk nézni azt a szép kis éttermet, ahol voltunk. Egy pont! Hát így kérek így egy fotót. Jól van, de mehetünk tovább. Várjál, a mikrofon lemaradt. Jó, mikrofon, nem baj. Jó rendben. Meg vagyunk? Meg vagyunk, forog. Jó, forog. Hol menjünk fel? Itt föl mehetünk? Vagy tömeg? Na mindegy, itt lehet kapni pizzát, pasztát, risottit, flájsot. Jó magyarosan. És akkor most ugyanazon a kis sétáló utcán megyünk visszafelé, ahol eddig jöttünk. Nem tudom, de nekem ez lett a kedvenc utcám eddigi itt járásom óta. És jaj, vigyázz Léna, nehogy elessél. Na, és itt ez tényleg a echte, régi stílusban épültek a házak, olyan mint egy óváros konkrétan. Pörgessük egy kicsit fel a dolgokat. Jó, ezt mindenki menjen el ide. Jó. Rendben. Ja, most még megy, jó. Rendben, mindenki menjen el ide, hogy szerezzen egy ilyet. Ilyen csak a királyoknak van. Mutassuk meg a mi fotósunkat. Neki is egy ugyanilyenje van, és ő az Isten. Sorry, na köszönöm szépen. Cut.